Üdvözlök minden kedves nézőt a Stars Athletics színpadán! Az én nevem Ügyetlenke, és bemutatom önöknek a kedves műsorokat. Elsősorban szeretnék köszönteni Cseh Eleket! Gaz Ella! Isz Ákos! Lássuk az első produkciót! Harangozó Kácsi vagyok, de a becenevem Anulu. Az én anyám Anulu Mámu és Anulu Pápu. Az anyám kábdus, az apám csöves. Egész nap azon vannak, hogy lopjanak. Kint van a birtokunk, kint van a rovasról. Elég volt a bűha, Ha bírod rajta testvére! ha hagyják maga, ha fejezem a Tényleg ki! Te vagy a Hát másik nem számú! tudom, mit ízom Van egy el. másik számú! Milyen másik A szó? heaven! Jaj, uram! A heaven! A heaven apple! Oh, apple pen! A heaven pen! A heaven pineapple! Oh, pineapple pen! Apple pen! Pineapple pen! Oh, pen pineapple apple pen! Elég. Lássuk a pontszámokat. Cseh Elek. A zavas is én mosok a szemed. Köszönöm. Szívesen. Gaz Ella. 5-ös. Ó, látszik, te is vagy, és roma vagy, csonkoljam a májat. Jó. Isz Ákos. Ez egyes. A ronkod ágyú, gyere, kalandba! Lássuk a következő műsorszámunkat. Jó napot kívánok! Jó napot! Jó napot! Milyen produkcióval készültek? Hát mi jöttünk bemutatni a hagyományainkat Székelyföldről. Tudja, mi ottan élünk, tudja, kicsit távol van innen. Hát tudja, nekünk sok dolgunk van, mert mi sokat dolgozunk. De most, hogy bejött ez a nagy hideg, nem tudunk a tengeri parton ülni. Most muszáj, hogy eljöjjünk ide egy kicsit a melegebbre, tudja? Na hát ezért jöttünk, megmutassuk, mit tudunk, aztán reméljük sikerülni fog. Most én nevem Vörös a fej, Emma. Az enyémben Kupica. Én meg Kispár Inka vagyok. Én meg Cseplegi Éva. Magának van a legszebb neve. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ah. For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. Te vagy az én kincses párom, te vagy az én boldogságom. Cekko, cekko, reki, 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 te vagy nekem az igazi nő, a szuper szexi bomba nő. Ó, cekko, cekko, reki, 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 veled elköltöznék egy szigetre, ahol nem lenne ott anyád, aki figyelne minket. Ó, cekko, reki, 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 Băutură și manele și femei de 7 stele. Băutură și gagici, nu m-aș mai pleca de aici. Lássuk a pontszámokat. Isz Ákos. 2. Gaz Ella. 1. Soha nem szépen. Nem magát. Biztonsági jeleket már!
Sajnáljuk, hogy az ön véleményét nem hallgattuk meg, de most halljuk, csetelek. 4. Köszönjük szépen! Lássuk le utolsó műsorszámunkat. Bianca. A nevem Emese, akinek nem álljon a temese. Bemutattunk egy rappet. Wow. Halljuk! Na, kezded! Ha mindent nevetek. Megszakadt a szó. Valahol a mezőszélén váltalak. Ott voltam egyedül, és jött a vihar, de te Arra sem dugtad orrodat. Elszomorodtam, aztán hazamentem, pedig úgy egyeztünk meg, hogy találkozunk. Aztán kiderül, hogy mással találkoztál, de legalább szólhattál volna, hogy ne álljak a mező szélén, mint egy idióta hülye. Oh, yeah, láttalak, elhagytál, csengő Zolival megcsaltál, a Zolit elkapom, felakasztom, mert tiszta szívből szeretlek. Miért csinálod? Egyszerűen a szukot is én fizettem, de soha semmit nem fizettél, mert egy turkálóval dolgozol. Elég volt, köszönjük! Hát széjjelj össze magát, ilyen jó rappereket még sose látott. Hát pedig de, Hát, sose, de nem is akarok. hogy süllyön ki a két szem. Ha vágyottam magára a házat a JVM-mel együtt, meg a Curtis-szel. Figyeljenek, maguk olyan pontosak voltak, mint a lejtszar a falon. Mondjad meg. Mi? Lássuk a pontszámokat. Cseh, Elek. 3. Ezt még hagyjuk. 2. Ó, de kahíják van a biztonságért, nem itt. Ölést